Az égig érő fa. Volt, ahol volt, nem tudom merre volt, de valahol mégis volt. Volt egyszer egy öreg király, és annak egy igen-igen szép leánya. Bezzeg volt is kérője a király kisasszonynak, de mennyi? A világ minden tájékáról jöttek az öreg király udvarába dali királyfiak, mindenféle hecke-ficki hercegek, de a király kisasszonynak egy sem tetszett. Azt mondta valamennyinek, hogy ő, míg a világ lesz, férjhez nem megy, el nem hagyja az ő édesapja urát. Az öreg király örült is, búsult is ezen a beszéden. Örült, mert erősen szerette egyetlen leányát, búsult, mert elgondolta, hogy ha meghal, árván marad ez a gyenge virágszál, és ez a sok haragos királyfi még elveszi tőle az országot. Mondta is sokszor a leányának: gondold meg jól a dolgot, édes leányom, mi lesz veled, ha én meghalok? A király kisasszony nem szólt ilyenkor semmit, csak kiment a virágos kertbe, amilyen szépséges kert nem volt a világon. Ott sírdogált, kesergett magában. Istenem, hogy hagyjam itt ezeket a szép virágokat? De nem csak a virágokat sajnálta a király kisasszony. Volt a kert kellős közepén egy fa. Hiszitek, nem hiszitek? Éppen az égig ért. Ő bizony nem megy férjhez, mert szentül tudja, hogy ilyen kert és ilyen fa kereke világon nincs. Ne félj, kis kertecském, ne félj, égig érő fám, nem hagylak el soha az életben, mondotta a király kisasszony. Haj, kerekedék, nagy, erős fergeteg, ahogy ezt mondtál. Felkapta, megforgatta, és úgy fölrepítette a magas levegőjékbe, hogy híre pora sem maradt a kertben. Nem búcsúzhatott el szegény feje sem az apjától, sem a virágos kertjétől. Egy szempillantás múlva elpusztult a fergeteg, sütött a nap, nagy hevesen, és amennyi virág volt a kertben, mind lekajlatt, elhervadott, mintha forró meleg vízzel leöntötték volna. Lemegy az öreg király a kertbe, látja a rettentő nagy pusztulást, kiabálja a leányát. Hol vagy, leányom, hol vagy? De kiabálhatott, a király kisasszony nem felelt. Összeszaladtak az udvarbiliek, keresték, tűvítették a kertnek, az udvarnak, a palotának minden zegétzugát, de sehol nem találták. Bizonyosan elrabolták, mondta egyik-másik. Talán bizony a föld nyelte el, találgatták az emberek. Sírt az öreg király, mint egy kicsi gyermek, majd megszakadt a szíve a nagy erős bánattól. Kerestette, kurrentáltatta az egész országban, még azon túl is, egyetlen leányát, s fele királyságát ígért annak, aki visszahozza. De azt ugyan kereshették, meg nem találták. Na, telt múlt az idő. Egyszer a király azt látja álmában, hogy a leányát, mikor az a nagy fergeteg volt, a forgószél felkapta, felvitte az égig érő fára, ottan is a 9 fejű sárkány várába. Ha meg nem szabadítják, a sárkány még feleségül veszi. Még csak ez volt az igazi búbánat, mert az égig érő fának, csak tudjátok meg, akkora levelei voltak, hogy mindenikben elfért egy ország. Hát aztán ki tudná azt megmondani, hogy melyik levelén van a 9 fejű sárkány vára? Mindegy, na. Megint kihirdették, hogy a király kisasszonyt az égig érő fára vitte a forgószél, ott van a 9 fejű sárkány várában, és aki onnét lehozza, annak adja a király a lányát és a fele királyságát, holta után az egészet. Hiszen csak ki kellett ezt hirdetni, jöttek a királyfiak, hercegek, grófok, bárók és minden nemzetségbeli vitézek csak úgy nyüzsögtek az udvarban. Jöttek bizony, de lefittyent orral el is mentek, mert a fának még a közepéig sem tudtak felmászni, nagy szégyenkezéssel visszafordultak. Volt az udvarban egy kis kondás fiú, aki sokszor látta föl és lemászni a cifra gúnyás vitézeket. Istenem, sóhajtott a fiú, ha megengedné a király, én is szerencsét próbálnék. Ahogy ezt mondá, csak hozzá dörgölőzik egy kicsi malacka, és azt mondja neki: hallod, te kondás fiú, mindig jó voltál hozzám, mostan meghálálom.
menj a királyhoz, és jelentsed, hogy te fölmászol az égérő fára, s le is hozod a király kisasszonyt. Hanem kíván tőle, hogy elébb ölesse meg a csonkaszarvú bibajt, és csináltasson bőréből 7 pár bocskort és 7 rend gúnyát. Te aztán addig menj fölfele, míg a 7 pár bocskor és a 7 pár gúnya le nem szakad rólad. Akkor érsz egy elé nyúló ághoz, azon menj végig, lép rá, és az első levélre azon van a 9 fejű sárkányvára. Egyebet nem mondok, a többi a te dolgod. A kismalac hirtelen bevígyült a csorda közé, egy szót sem szólt többet, azt is lassan mondta. A kondás fiú pedig gondolta magában, egy életem, egy halálom, Isten neki megpróbálom, és ment egyenesen a király elé. Köszönt illendőképpen, és elmondál, mit akar. Hey, csak hallottátok volna, mekkorát kacagott a király. A szívét facsarta a nagy búbánat és a keserűség, de mégsem tudál megállani a kacagást. Mit mondasz te, emberézink te? Kérdezte a kondás fiútól, mintha nem jól hallotta volna, amit az előbb mondott. Én azt, fenséges királyom, életem, halálom kezébe ajánlom, hogy felmászok az égigérő fára, és vissza nem jövök király kisasszony nélkül. Ott ült a király mellett az udvari bolond is. Kérdé tőle a király. No, te bolond, hát te mit szólsz ehhez a bolond beszédhez? Azt, mondta a bolond, hogy fogadd fel ezt a macska békát vicebolondnak. De már erre megmérgelődött a kondás fiú. Azt mondta a királynak. Felséges királyom, ne hallgasson a bolondra, mert bolondlikból bolond célfú. Ölesse le a csonkaszarvú bibajt, csináltasson nekem 7 pár bocskort és 7 rend gúnyát, és húzassa a fejemet karóba, ha a király kisasszony nélkül visszatérek. Gondolá a király, ez már mégsem tréfa beszéd. Azt mondta hát a kondás fiúnak, jól van, fiam, János, úgy lesz, ahogy kívánod, de azt megmondom, úgy essél le a fáról, hogy törjék is ki a nyakad, mert különben a hóhérral töretem ki. János megköszönte a király jó kívánságát, s ahogy kész volt a 7 pár bocskor és a 7 rend gúnya, egy nagyot fohászkodott, kicsi baltáját belevágta a fába, nekilódult a nyelénél fogvást, azután fejjel vágta baltáját, s egy szempillantás múlva úgy elveszett a rengeteg nagy levelek közt, hogy emberi szem nem látta többet. 7 nap s 7 éjjel folyton folyvást mászott, kapaszkodott, rugaszkodott, hol itt lógott, hol ott lógott, míg a 7. pár bocskor és a 7. rend gúnya is le nem szakadt róla. Ekkor, éppen ahogy a malacka elé mondotta, egy végtelen hosszú eléhajló ághoz ért. De az az ág olyan vékony volt, mint a karom, még annál is vékonyabb. Nem sokat gondolkozott, hasra feküdt, és úgy csúszott elébb. Hajladozott az ág erre, hajladozott arra. Hely, ha letörik, ízzé porrá törik minden csontikája. János, János, térülj vissza, mondogatta magában, de ezt csak úgy mondta, ő bizony nem térül vissza, ha már eddig eljött. Aholni? Már itt is van az ágnak az első levele, éppen csak egy jó ugrásra tőle. Neki fohászkodott, behunyta a szemét, szervusz világ, ráugrott a falevére, hogy csak elterült rajta, mint egy kecskebéka. Na, csak hogy itt van. Bezzeg elállt szeme szája, amikor széjjel nézett. Hát itt éppen olyan ország van, amilyen odalere. Volt itt minden. Erdő, mező, falu, város, patak, folyó, tenger. Csak embert nem látott, de akkorát sem, mint egy ütéstapló. Mendegélt János erdőkön, mezőkön, hegyeken, völgyeken által, és a 7. napon egy gyémánt palotához ért. No, hanem ilyen palotát nem látott még. Kakas sarkon forgott, 7000 ablaka és 7000 garádicsa volt, de olyan sebesen forgott, mint a forgószél, még annál is sebesebben. Mire egy garádicsra rá akart lépni, már a másik oldalon forgott az, s ha neki szökött, úgy visszaesett, hogy döngött a föld alatta. Úgy rikkantotta János nagymérgesen, nekem is van eszem, hé! Fogta a baltáját, hirtelen belévágta a garádicsba, és annál fogvást szépen fölsétált a gyémánt palotába. Hát a király kisasszony már messziről szaladt elébe nagy lelkendezéssel. Jaj, édes kicsi Jánoskám, hát hogy jövél ide, ahol a madár sem járt?
mondta János. Azt bizony ne kérdezgesse a kisasszony, hanem jöjjön velem az édesapjához. Jézus Mária, Szent József, ki se ejts többet a szájadon, mert ha meghallja a 9 fejű sárkány, vége az életünknek. Jött is a sárkány egyszerébe. Szakadt a láng mind a 9 szájából. Kérdi a király kisasszonyt. Hát ez az emberizing mit keres itt? Ó, lelkem, sárkányom, könyörgött a király kisasszony, ne bánsd ezt a fiút. Ő az én kicsi inasom volt, és feljött utánam, hogy engem szolgáljon. Jól van, jól, morogott a sárkány, meghagyom az életét, de majd én is adok neki dolgot, hadd látom felekára, vagy az egész, amit teszik. Volt a sárkány istállójában egy girhes-görhes sántaló, és a sárkánynak azt parancsolta Jánosnak, hogy csak kurálja ezt a lovat, de úgy kurálja, hogy ha valamit kér tőle, mindig egyebet adjon neki, máskülönben az életével játszik. Hiszen ez könnyű dolog, gondolta János, és mindjárt ment az istállóba. Na, még ilyen lovat sem látott, amióta a világon van. Csak a csontja meg a bőre volt, és a lábára sem tudott állani. Feküdt a hídláson, s nyögött szegény pára, nyögött keservesen. Jánoska sarjút tett elébe, de rá se nézett. Zabot vitt neki, az sem kellett. Biztatta jó szóval. Egyél, te szegény pára, egyél. De egy szál sarjú, egy szem zab nem sok, annyit sem evett. Egyszer csak megszólalt a ló. Látom, hogy jó szíved van, fiú, de hiába kínálsz engem sarjúval, zabbal, ez nem nekem való. Égő parázs az én abrakom, de a gazdám nem ad. Azt akarja, hogy megdögöljek, mert csak én tudom a titkát, hogy s mint lehetne őt elpusztítani. Hát mit adjak? Kérdezte Jánoska. Égő parazsat, fiam, de sokat. Igen, de a sárkány azt mondta, hogy mindig mást adjak, mint amit kívánsz. No bizony, ha mást adsz, nem is vizet haza a király kisasszonyt, mondott a ló. Egyéb sem kellett Jánoskának, de már akkor ad ő mindent, amit a ló kíván, mondta is a lónak. Na te szegény pára, kívánj akármit, megteszem, mondta a ló. Csak azt kívánom, hogy vasárnap, mikor a sárkány a kisasszonnyal a templomba megy, te maradj itthon, a favágón, gyújtsd meg a kazlat, a többit csak bízd rám. Alig várta János, hogy templomba menjenek, meggyújtotta a kazlat, s mikor leégett, vitt a lónak egy lapát parazsat. Még meg sem szusszant, mindegy falásig megette, és abban a minutában lábra is állott. Ment egyenesen az udvarra, s ott azt a temérdek sok parazsat megette, de úgy, hogy még a hamut sem hagyta meg. Jánoskának a szemeszelje elállott a nagy álmélkodástól. De hát még akkor bámult Isten igazából, mikor nézi, s hát látja, hogy a lószőre ragyog, mint az arany, a bordája egy sem látszik, és nem is 4 lába van ennek a lónak, hanem 5. Megrázkódott, nagyot fújt a ló most, de bezzeg káprázott Jánoskának a szeme. Olyan gyönyörűséges aranyszűrő paripa lett belőle, hogy a napra lehetett nézni, de már aztán erre nem. Azt mondta Jánoskának. Na te legényke, jót étel helyébe jót várj, hallgass rám. Szaladj le a pincébe, van ott egy nyereg, egy kantár és egy kard, hozd fel hamar. Szaladt Jánoska a pincébe, veszi a nyerget, kantárt, kardot, de mikor éppen ki akar csenderülni az ajtón, jön a sárkány nagy derendóciával, megállítja Jánoskát. Megállj, hé! Hová viszed ezt a lószerszámot? Meghalsz most, de mindjárt. Ki is kapta egybe Jánoska kezéből a kardot, és le akarta nyisszenteni a nyakát. No te emberizink, mondotta a sárkány, búcsúzz el az élettől, mert megcsaltál. Ne ölj meg, hagyd meg az életemet, könyörgött Jánoska, nem csallak meg többet. Megöllek, te emberizink, hanem előbb még iszunk egy kupa bort a bűneidért. Mindjárt eresztett egy kupa bort a legnagyobb hordóból, töltött magának és Jánosnak is, aztán bíztatta. Így áll, te emberizink, többet úgy sem iszol. Ittak egyet, de Jánoska csak könyörgött tovább. Hagyd meg az életemet, 9 fejű sárkány, nem csallak meg többet. Mondá a sárkány. Nem hiszek neked, János, de ígyunk még egy kupa bort az én bűnömért is. Ittak még egy kupa bort. Hát,
Uram Jézus Krisztus! Egyszerre csak elkezdett táncolni a sárkány, nagyokat rikkantott, lába minden nem oda, és addig ide, addig oda elterült a földön, és aludt, mint a bunda. De bezzeg szaladt Jánoska esze nélkül. Jól levághatta volna a sárkánynak mind a 9 ujjait, de már az udvaron volt, mikor erre gondolt. Mondja az 5 lábú lónak az esetét. Csak hamar nyergelj és kantározz, jól tetted, hogy nem nyúltál hozzá, mondta a ló. Mikor egy fejét levágtad volna, egyszerűbb felébredt, s vége lett volna az életednek. Jánoska hirtelen fölnyergelte az 5 lábú lovat, fölpattant rá, és csak azután kérdezte, hát aztán hová és merre, édes lovam? Az erdőbe, kicsi gazdám. Ott van egy vaddisznó, annak a fejében egy nyúl, a nyúl fejében egy iskátúja, iskátujában 9 lódarázs. Ebben a 9 lódarázsban van a 9 fejű sárkány ereje. Ha ezeket elpusztítjuk, annyi ereje sem lesz a sárkánynak, mint egy szopós gyermeknek. Ekközben elindult a ló sebes vágtatással, s mire Jánoska egyet szólhatott volna, ott is voltak az erdőben. No, kicsi gazdám, itt vagyunk. A holni, már jö is a vaddisznó. Jött bizony, egyenes nekik tartott, vicsorgatta az agyarát, felállott a 2 hátulsó lábára, úgy rugaszkodott nekik, hogy levágja. De az 5 lábú lónak nem hiába volt 5 lába, úgy oldalba rúgta a vaddisznót az 5. lábával, hogy az egyszeribe felfordult. Nosza, Jánoskának is megjött a kurázsia, kirántotta a karját, és úgy találta fejbevágta a vaddisznót, hogy csak 2 felé vált a feje, és utcu neki kiugrott belőle egy nyúl. Hip-hop utána. Szaladt a nyúl, mint a szél, de még sebesebben az 5 lábú ló, és mikor utolérte, úgy megrúgta az 5. lábával, hogy a szegény nyulacska mindjárt szörnyet halt. Jánoska most már leszállott a lóról, ketté hasította a nyúl fejét, és hát csak ugyan benne volt az iskátúja. Iskátujában is benne kellett lennie a darazsaknak, mert zúgtak, dongtak, zakatoltak benne, mintha ördög bújt volna beléjük. Jánoska nem sokat teketúrjázott, letette az iskátuját egy lapos kőre, vett egy másik lapos követ, és azzal úgy rájutott az iskátujára, hogy se iskátuja, se darázs. No, kicsi gazdám, mondta az 5 lábú ló, most már mehetünk haza bátran, ne félj a 9 fejű sárkánytól. Hát csak ugyan, amikor hazaértek, ott feküdt a sárkány a pincében, annyi ereje sem volt, mint egy beteg lénynek. Megöléd az erőmet, úgyé? Mondta Jánoskának, mikor meglátta. Meg én, megöllek most téged is, a király kisasszonyt pedig hazaviszem. Ne ölj meg, könyörgött a sárkány. Vidd haza a király kisasszonyt, s vele, amit kincset találsz, mind elviheted. Nem kell nekem a te kincsed, mondta Jánoska, és levágta a sárkánynak mind a 9 felét, nehogy többet lábra állhasson. Azzal szaladt fel a király kisasszonyhoz, és elbeszélte, hogy mi mindent csinált, amióta nem látták egymást. Jaj, lelkem, Jánoskám, örvendezett a király kisasszony, nem is leszek én másét, csak a tiéd. Akár itt maradunk, akár hazamegyünk. Azt mondta Jánoska. De bizony itt nem maradunk, majd csak visszamegyünk valahogy. Meghiszem azt, ha olyan könnyű lett volna. De csak most jutott eszébe Jánoskának, hogy milyen vékonyágon csúszott ő ide. Ő csak visszacsúsznék valahogy, de a király kisasszony leszédül az ágról, bizonyosan leszédül. Mit csináljak, tűnődött, búcsálódott Jánoska, és sétált föl alá az udvaron nagy búsan. Egyszerre csak elébe állt az 5 lábú ló, és kérdi, mind szomorkodó a kicsi gazdám. Mondja Jánoska, hogy mind szomorkodik. Azon bizony egyet se szomorkodj, hallod-e? Üljetek fel a hátamra, és a többit bízzátok rám. No, hát úgy, hát fel is ültek az 5 lábú ló hátára. Most hunjátok be a szemeteket, mondta a ló. Behunyták. Most nyissátok ki. Kinyitották. Hát, ott vannak az öreg király udvarában. Mentek föl a palotába, egyenest a király szobájába. Istenem, az öreg király már halálán volt, de mikor meglátta a leányát, felszökött az ágyból, s ha meg nem fogják, mindjárt táncra kerekedik. Egyszeribe papot hivatott, és a fiatalokat összeadatta. Csaptak 7 országra szóló lakodalmat, 7 nap s 7 éjjel folyton folyvást ettek, ittak, táncoltak. Én is ott voltam, és addig táncoltam, míg a sarkam hátrafordult, aztán megfutamodtam hátrafelé, és úgy elszaladtam eléfelé, hogy mézes kaláccsal sem tudtak visszacsalogatni. Aki nem hiszi, járjon utána.